Sziasztok, ez itt a Szerintünk B Nem podcast. tapsoltál. Nincs itt Nem Nejzoli, ő szokott tapsolni. Igen. Nem, már nem szoktunk tapsolni, mert már új technika van, ahhoz már nem kell a tapsolás, de köszi, igen. Úgyhogy ja, Szerintünk B podcast, talán 11. adás, hogyha jól emlékszem, vagy már 12, már kiszámolja, olyan sokat csináltunk. Én Roland vagyok, itt van velünk a stábból Zsuzsi. Sziasztok. És a mai témánk az évtervezés, évkezdés, évzárás, és ehhez hívtunk 2 vendéget. Itt van velünk Szitta Emese, life coach és környezeti nevelő. Sziasztok! És Katona Zoltán, mentálhigiénés szakember. Sziasztok! És én be is dobnék rögtön egy kérdést, hogy kell-e évet tervezni? Nekem például csak hogy kicsit kifejtsem, hogy miért kérdezem, hogy én úgy érzem, hogy van egyfajta ilyen nyomás úgy általában az embereken, hogy most ha már új évszám van, és most egy új naptárat kell venni, vagy nem tudom, akkor már most itt teljesen mindent újra kell kezdeni, életformát kell váltani, minimum reflektálni kell a múltra, stb. És hogy ez szerintem nem mindenkinek való, és hogy így ti hogy látjátok, hogy mégis az embereknek ez mennyire működik, mennyire javasolt. Emese? Azt gondolom, hogy nem kell évet tervezni, de lehet. Tehát ez egy lehetőség. Van olyan, akinek az idő az egy olyan faktor az életében, ami nagyon-nagyon fontos. Szerintem rengetegen így vagyunk vele. Igazából az időnek azt mondják, hogy a rabja is vagyunk valamilyen szinten, de mi van, hogyha én ezt úgy élem meg, hogy az idő egy tök jó fogódzó, és akkor azt mondom, hogy 2025. január 1-től én így és így tervezem a jövőmet. Tehát lehet ez egyfajta fogódzó, lehet ez egy biztonság. Úgy gondolom, hogy erre fel lehet használni, így csúnyán szólva a január 1-ét, hogy akkor fogom magam, és lehet, hogy én jobban átlátom így a jövőmet, hogyha belekapaszkodom picit ebbe, hogy most van január 1, és akkor mi fog velem történni december 31-ig. Van olyan, akinek ez frusztráló, mondjuk beszélgettünk erről Zsuzsival már így idefele jövetig. Azért tetszett meg a január 1 nincs is jobb, mint a jó kis másnapos évtervezés, de az biztos könnyebb, mint józanon, nekem biztosan. Hát igen, mert ugye mi szokott lenni, szilveszterkor mindenki fogadkozik, hogy így, jaj, most akkor holnaptól megyek futni, vagy megyek úszni, vagy megyek, nem tudom, biciklizni, megveszem az edzőtermi bérletet. Ezt edzőtermesek mondják, hogy a január nekik az mindig tele van, aztán februárban már senki nem újítja meg, és utána persze 1-én másnaposan, vagy fáradtan ez kiveszik ez a hangulat, és hogy így... De hogy van egyfajta nyomás úgy az embereken, hogy mindenképpen használják fel ezt a dátumot. Az embereken? Én arra lennék kíváncsi inkább, hogy rajtatok van egy nyomás. Mert ugye ti azért is hívtunk titeket, mert amúgy van egy nagyfokú tudatosság a ti életetekben. Tehát ti vagytok, akik hivatásszerűen emberekkel hivatásszerűen tudatosak, tudod. Bennem nincs ilyen érzés, hogy ez egy nyomás lenne. Illetve semmiképpen nem január 1-én kezdem el tervezni az évet. Tehát, hogy a 2025-ös évet, azt mondjuk 2024 január vége felé már elkezdtem tervezni, mert azok a tapasztalatok, amik gyűltek, azok mutattak valamit, hogy jövőre mondjuk a január az milyen lehet, hogy éljen meg, milyen lehetőségek vannak benne. Tehát tavaly például a január hónap az nekem annyira leült, hogy megijedtem, hogy úristen, most mi lesz, most akkor nem lesz munka, és hogy elfelejtenek az emberek, meg ilyen gondolataim voltak, amúgy is olyan fáradt vagyok, és ezzel nem tudtam mit kezdeni, és inkább próbáltam belőle valamit tanulni. Oké, hogyha fáradt vagyok, akkor miért nem pihenek, ha egyszer nincs munka? Tehát most ez egy ilyen egyszerű példa. Nem az, hogy nem volt, csak mondjuk egy áprilishoz képest jóval tehát, hogy kevesebb. Eltűnnek az emberek januárban, úgy igen. Általában? Igen. Nekem ez a tapasztalatom, de azért ez még egy ilyen rövid távú tapasztalat. Zoli, neked? Nálam inkább decemberbe tűnnek el, én azt vettem észre, illetve ebben a témában, amit én így láttam, meg tapasztalok itt a kliensémnél, hogy valójában félnek megtenni ezeket a dolgokat, és hogy mi az a félelem, ami motiválja őket, hogy miért nem vágnak bele. Ugye ez egy nagy önértékelési és szembesítési folyamat, hogy mi az, amit megtettem, mi az, amit nem tettem meg, hol hibáztam, mit tudok belőle tanulni, és hogy nagyon nehezen veszik rá az emberek magukat erre, illetve hogy a generációk között is különbség van, hogy ki hogy használja, amíg az idősebb korosztály
hosszabb, akár 5 éves terveket is készít, és úgy nézi, más eszközöket használ, még a fiatalabb korosztály szinte ilyen napi, heti terveket készít, és már a technika megtervezi helyettük az életüket. Tehát, hogy ezekből azért lehet tanulni, meg mintákat venni, amit így ki hogy szereti, de alkalmazni lehet az életével. Fú, majd erre térünk már vissza létszére. A technika megtervezi az életünket, jó? Most is visszatérhetünk, vagyis, hogy rátérhetünk. Ja, jó, oké. Okay. Mert én kíváncsi lennék, hogy egy különböző applikációkra, hogy mire gondolsz. Mondjam el egy párat. Hát szerintem beütöd a Google-be és meg fogod találni, de ma már azért a mesterséges intelligenciát szinte napi szinten használják akár erre is az emberek. Trendeket néznek. Oké, de te neked melyik szimpatikus, hogy melyik vált be? Hát én általában ötvözöm az összeset, mert muszáj hosszú távú terveket is készíteni, de annyira felgyorsult szerintem a világ, amire nem lehet úgy felkészülni, hogy mi lesz holnap, hogy szinte tényleg csak napi tervezésben vagyok, és abból építem fel a többit. És nagyon, szerintem a rugalmasság nagyon fontos, hogy alkalmazkodni tudjunk, azt ne azon bosszankodni, hogy most nem úgy alakult ez az egész, ahogy én megterveztem, hanem beletervezni az, hogy nagyon rugalmasan és gyorsan változtatni azon, amit hoz az élet. Na, azt hogy tervezed? Hogy tervezed a rezilienciát? Hát gyakorlod. Azt oké, azt értem, hogy gyakorlod, de hogyha még csak a tervezés szintjén tartasz, az hogy tervezed bele? Hagysz ilyen üres időket például? Vagy pedig vagy ez nem a tervezés szintjén valósul meg nálad, hanem amikor már a terveket kezded megvalósítani? Itt az időt is említetted, de ez olyan, mintha az idővel mi birtokolnánk és mi rendelkeznénk felette. Közben pedig az idő a struktúrált kitöltésről szól, hogy mit teszünk bele, és hogy éljük meg. És hogy az idő az valójában végtelen, csak hogy éljük meg ezt az egészet, akár érzelmi vagy gondolati szinten ezeket a dolgokat. Így van, és a reziliencia, csak hogy a kérdésre visszatérjünk, hogy valóban nem a tervezés, tehát azt nem tervezed a rezilienciát, hanem veszed a bátorságot, szerintem, hogy szembenéz magaddal, hogy ki vagy te, és hogy neked milyen szükségleteid vannak, és ezek milyen szinten szerepelnek most az életedben, és akkor ehhez képest ugye kapsz egy képet arról, hogy most mi a helyzet, és ebből próbálsz meg tovább menni, és tényleg azt gondolom, hogy egy bátorság kell ahhoz, hogy azt lásd, tudomásul vedd, elfogad, hogy az élet az nem feltétlenül oké, és nem feltétlenül kiszámítható, sőt, leginkább nem az. Tehát a tervek, mondjuk egy nevelési terv az óvodában, az általában olyan, hogy nagyon jó, mert megírjuk, és akkor utána el lehet tőle térni. Most már fejtsük már ki, hogy szerintem, hogy mi az a reziliencia, mert ezt így bedobtuk, de szerintem nem biztos, hogy mindenki tudja, hogy ki szeretné ezt egy percben összefoglalni. Hát alkalmazkodó képesség a jelenlegi helyzethez. Szerintem legalábbis én így szoktam elmagyarázni magamnak. Igen, meg egyfajta rugalmasság, nem? Szemléletes leírás, hogy mondják, hogy a lélek immunrendszere. De jó. Jó megfogalmazás. Igen, egy rugalmasság. Tehát a merevség ennek az ellentétje. Tehát végül is akkor ez a téma is, hogy amikor belemerevedünk ebbe, hogy már pedig január 1-én valami, és nem az aktuális élethelyzetemet és állapotomat nézem, hogy most éppen én másnapos vagyok, mert miért ne lehetne valaki másnapos? Tehát, hogy ez is olyan, hogy most nem. Baj van azzal, valaki másnapos, hogy rám néztél hirtelen. Nem, csak mondom, hogy másnapos vagy. Nem, én nem vagyok másnapos most. De hogy a rugalmasságnak pont az is a része, amikor merevnek kell lenni. Tehát ez nem azt jelenti, hogy állandóan hajladozunk, hanem az, hogy éppen felvesszük azt a formát, ami ahhoz szükséges, hogy jól érezzük magunkat, és elégedettek legyünk benne. De valójában ez olyasmi, mint hogy lehet, azt kérdezted, mint az edzés, a sportolás, hogy el kell kezdeni gyakorolni, és az szépen fejlődik magától. Tehát, hogy ti például biztos sokkal komfortosabban jöttetek ide, mint mondjuk én, róla nem tudok beszélni, de ezt elmondod. Valószínűleg 5., 6. alkalommal, vagy 12. alkalommal én is ilyen lazán jönnék, és ez egy alkalmazkodási képesség, hogy ez nem otthon maradtam és lemondtam, hanem eljöttem. De valóban ehhez kell egy belső tartás,
amiből indul ez a rugalmasság. Igen. És ti terveztek évet egyébként mondjuk kliensekkel? Tehát van ilyen, hogy évtervezés, ez mint felmerül, és akkor leültök együtt valakivel megtervezni az évét? Van ilyen? Én szoktam, de hogy általában ugye én azt vizsgálom, pont egy ilyenből jöttem, hogy valójában miért nem áll neki, mert tudja a technikát, tudja, hogy mit kellene csinálni, el is mondja, de hezitál, és nem akar nekiállni. Tehát, hogy Magának az évtervezésnek? Igen, meg ugye értékelni az előző évet, és hogy ezeknek az elakadások mögött milyen, ha már így lehet ilyen dolgokat mondani, hogy lelki energiák vannak, mert én a férfi és a női lelki energiákkal szoktam foglalkozni, amik táplálják ezt az egészet, hogy hezitál, halogat. De most akkor úgy érzem, hogy azért alapvetően ti javasolnátok, hogy az ember tartson egy évértékelőt, meg egy évtervezést, csak egy rugalmas mindsettel. Ugye, mert most kicsit én úgy érzem, hogy akörül forgunk, hogy azért csak jó dolog ez az évtervezés, nem muszáj, de azért jó ez. Igen, hát hogyha valakit frusztrál, akkor semmiképpen ne csinálja ezt, de tényleg én ezt egy jó lehetőségnek tartom. Meg miért ne lássak rá magamra, miért ne lépjek hátra 2-3-at, és akkor vannak akár ilyen standard technikák is erre, amit be lehet vetni. Mondjuk akár egy self-coachingba is belefér szerintem. Van ilyen életkerék például, és akkor ott a különböző életterületeken így értékeled, hogy hány százalékban vagy elégedett vele, és akkor ez a kerék ez úgy néz ki, hogy akkor a középpontból indul, az a 0 pont, és akkor a kör széle az a 10-es, vagy a 100%, és szépen értékeled ezeket az életterületeket, ebből lesz egy ilyen, nem tudom, bicikliküllő dísz. Ja, és megnézed, hogy egyébként te ezt hogyan szeretnéd, és ahol mondjuk a legnagyobb az eltérés, ott akár segítséget lehet kérni, de mondjuk egy ilyen közepes eltérésnél, tehát ahol mondjuk valamilyen szinten azért megközelíted az elképzeléseidet, ott miért ne tudnád te magad úgy tervezni az évet, hogy oké, akkor most erre ráfekszek. Mondjuk ez 2-3 dolog, amire egyszerre érdemes. Tehát Szerintem érdemes ezzel foglalkozni, igen. Ha már így a segítségkérést említetted, hogy látjátok, hogy áll most a jelenlegi társadalom? Most itt Egerből készül ez a podcast, és itt nyilván Egert jobban látjuk, meg jobban szeretnénk is erre reflektálni, mert nagyon sok podcast Budapest központú, és ezt szeretnénk is egy kicsit láttatni, hogy élnek máshol is emberek Budapesten kívül, hogy mondjuk itt Egerben, de akár országosan, hogy látjátok, mi a jelenlegi elfogadottsága, mennyire ismerik fel az emberek, hogy segítségre van szükségük, mennyire nyíltan kérnek segítséget, van ebben valami trend, esetleg stagnál, vagy javul, mit láttok így a elmúlt mondjuk 1 év tapasztalatából? Egy évből szerintem nehéz levonni következtetést, lehet, hogy majd Zoli le fog tudni. Én még azért kevés ideje dolgozom coachként ahhoz szerintem, hogy ezt meg tudjam jól ítélni. De nekem például mindig van annyi kliensem, amennyit én elbírok, anélkül, hogy hirdetgetném magam, meg nem tudom. Tehát, hogy azt gondolom, hogy azért sokan nyitnak a tudatosság felé, meg sokan próbálnak foglalkozni magukkal, sokan válnak egyre inkább igényessé a lélek dolgaival kapcsolatban. De szépen mondtad ezt. Hát én azt vettem észre a saját kliensémnél, hogy azok kerülnek hozzám, akik így megjárták már a hadok útját, már mindenkinél voltak, és akkor valahogy tök jó módszereket próbálgatnak ki, és valahogy nem találják meg azt az igazi áttörést, amit szeretnének az életükben. És hogy van egy ilyen nagyobb, szerintem elvárás is ezekkel kapcsolatban. És szerintem ha már évtervezés, azt csináljon évtervezést, aki tényleg az önismeret felé szeretne fordulni, mert az szerintem egy nagyon nagy önismereti leltár magunkkal kapcsolatban, hogyha azt őszintén megcsináljuk, mert ha céges szintre ezt lebontjuk az állami szervekről, meg nem is beszélve, azért ezek eléggé ki vannak kozmetikázva, és hogy tényleg mennyire vagyunk felelősségtudatosak, hogy őszintén bevalljuk azokat a dolgokat, ami úgy alakult az életünkben, meg
Itt azért bejön a tervezésnél, hogy főleg a hölgyeknél, hogy valójában mit tervezek az én saját vágyaimat, a családom vágyaimat, a férjeim, a gyerekeim vágyaim, ezek hogyan kapcsolódnak össze. Tehát, hogy összességében azt láttam, hogy nagyon nagy káosz van az emberekben, és hogy nagyon kellenének az igaz szavak. Egyetértek maximálisan. Amiben tudnak kapaszkodni, akivel tudnak azonosulni, és hát segítséget, támogatást tudnak nyújtani. De ezért fontos az is, hogy megtalálja az ember azt, tehát hogy lehet, hogy valaki jó segítő, de mégis nem működik mondjuk a kémia a kettőtök között, aki hozzád fordul, nem? Tehát, hogy ez teljesen... Ilyen is van. Hát ez azért örülök, hogy behoztad, mert hogy lehet évet tervezni úgy, hogy magad csinálod, meg mindenféle alkalmazásokkal, de szerintem azért fontos, hogy ti is vagytok, meg mindenféle segítők, mert szerintem a szavakon kívül tökre fontosak a tekintetek. Az egész energia, amit kap az ember egy ilyen folyamatban. Csak gondolj bele, Zsuzsi, hogy milyen jó lenne, hogyha... Bocsánat. Mondjad. Hogy milyen jó lenne, hogyha mondjuk nem... Tehát, hogyha valaki nem hozzám jön el, hanem a barátjával, vagy a férjével, vagy nem tudom, valaki olyannal beszéli meg, aki számára egy olyan személy, akinek megbízik a véleményében, az objektivitásra való képességében, ismeri őt, szereti őt. Tehát, hogy ilyen kapcsolatokra szükségünk van. Tehát pont amikor erről gondolkodtam, hogy évtervezés, hogy ez hogy néz ki, ugye először belegondoltam, hogy én ezt hogy csináltam most, és akkor elmondtam most nektek, hogy voltak ilyen tapasztalataim, amiket következetesen gyűjtögettem tavaly, de hát leültem a férjemmel, és akkor megbeszéltük, hogy ez hogy lehetséges mondjuk, amit én gondolok, tervezek, és akkor ebből jönnek jó ötletek, inspirációk, új gondolatok. Úgyhogy én azt gondolom, hogy kezdhetjük úgy, hogy mondjuk valakivel leülünk, és beszélgetünk arról, hogy te hogyan tervezed a 2025-ös évedet. Nekem is az a tapasztalatom a személyes, és sokkal jobb ezt nem egyedül csinálni. És egyrészt azért, mert az inspiráló gondolatok mellett egy másik embernek a pozitív gondolatai megerősítenek, mert szerintem, ha az ember elkezdi maga csinálni, akkor nagyon könnyen belecsúszik abba, hogy arányaiban az önmarcangolás sokkal több lesz benne, mint a pozitív önértékelés. Tudod, ez mi történt az előző évben, meg hogy mit tervezek, és jaj, mennyi erőm van hozzá, meg mennyire nem. És szerintem, ha valaki ebbe tud motiválni, meg tud pozitív visszajelzést adni, vagy csak figyelmeztetni rajta, figyelem, most már kéne. Szerintem tök sok jó is történt, meg... mert hogy főleg mostanában a világ kicsit ilyen busongó, nem? Igen, de mindez összefügg a lelkiismerettel. A saját egyéni, a családi, a kollektívvel, amit jön innen-onnan, és hogy tényleg jó lenne, hogyha lennének ilyen kapcsolatok, viszont ebben szemben meg azt látom, hogy néha pont az, hogy nem ismerjük egymást, az segíti, hogy nagyon nyíltan, nagyon gyorsan tudnak és nagyon sok mindent elmondani az emberek. Viszont van arra is példa, hogy azért jön el valaki, hogy önigazolást kapjon, hogy mégis rossz vagyok, és nem tudok változni, és hogy hiába viszed el úgy a folyamatot, hogy ezt tisztázott, hogy ez nem erről szól, amikor már látod az elére, a végén úgy kerekíti, hogy ő menthetetlen. Igen, ugye erre is ki akartam térni, hogy azért az csak van abban egy hozzáadott érték, hogy ti benneteket, mint szakértők mondjuk von be valaki, ellentétben mondjuk egy családtaggal, baráttal, tehát azért nektek megvannak azok az eszközök, amik esetleg te már rögtön zsigerből előhúzol 3-4 olyan módszertant, amivel el lehet indulni, meg ugye a másik a fókuszálás, hogy itt nincsenek múltbéli dolgok így egymás között, hanem valamennyire tiszta lappal tudunk indulni. Ha én ezt vettem ki most a szavaidból pont. Ez abszolút így van, tehát én semmiféleképpen nem a segítésnek, vagy a külső segítésnek a létjogosultságát szerettem volna megkérdőjelezni, csak talán ez a legfontosabb része az életünknek, hogy legyenek ilyen kapcsolataink. Tehát ha már évtervezés, akkor mondjuk, és életterületek, akkor talán, hogyha mondjuk nem a számlák kifizetése a kérdés, és hogy most azonnal kell pénz, akkor legyen az, hogy a kapcsolatainkat hogyan ápoljuk. Hát meg mondjuk, ha már vagyunk,
kapcsolatban vagyunk, meg családban, akkor nélkülük ne tervezzünk. Mert egyébként szerintem baromén hajlamosak az emberek, azért majd én megtervezem, tudod, és akkor utólag az a kooperáció, hogy elmondom a férjemnek, vagy a feleségemnek, hogy mit terveztem, és rákérdezek, hogy jó. Nem, érted? Nem a nyitott kérdés, hogy figyelj már, gyere, hogyan csináljuk ezt, hanem figyelj, én ezt kitaláltam, hogy ez jó. Nekem ez egy ilyen iszonyú triggerpont, én erre robbanni tudok például. Ha nem nyitott kérdést tesz nekem föl valaki. Én már csak az a szebb, amikor mindez egy mozaik családban történik meg. Jó, igen. Bonyolult helyzeteket hozhat létre. Mert felmerült egy kérdés, ami ahhoz kapcsolódik, hogy egyáltalán mondjuk már el, mert hogy most itt ül velünk egy coach és egy mentálhigiénész szakember, és én például nem pontosan tudom, hogy mi a különbség igazából, vagy hogy tehát mit jelent az, hogy valaki coach, meg mit jelent az, hogy valaki mentálhigiénész szakember. Most azért nézek, hogy kinek adjak először szót. Hát én coachként azt tanultam meg, hogy a jelenlegi helyzetet és a közeli jövőt, általában a közeli jövőt tudjuk objektíven látni, értékelni, illetve lehetőségként feltüntetni. Új nézőpontokat kínálva általában a kliensnek. És ahogy mondtad, tényleg nagyon-nagyon jó módszerek vannak arra nézve, hogy a belső képességeket, azt a belső bölcsességet előhozzuk valakiből, ami benne van. Tehát soha nem mondunk igazából újat, hanem ahhoz segítjük hozzá a klienst, hogy ő kimondja saját igazságát, a saját bölcsességét vigye be az életébe. Ugye ez, hogy coach, ez azt jelenti, hogy edző. Tehát valamilyen szinten azt lehet mondani, hogy a lélek edzője a coach. Tehát, hogy fontos, hogy ugye nálad, vagy hozzád nem terápiára járnak, nem, ez ugye ez közel sem van, aki terápia. keveri, úgy, ahogy hallottam, de hogy... Nem szabad keverni. Tehát azért, ha csak azt vesszük, hogy én mennyit tanultam ahhoz, hogy én coach legyek, meg egy terapeuta mennyit tanul, azért az egészen más, illetve a coaching szemlélet azért az is teljesen más. Tehát a mi folyamatunk az általában egy rövid folyamat. 5-10 alkalomnál többet a coachingban azért kevés klienssel találkozunk. Egy terápiás folyamat az sokkal hosszabb, sokkal mélyebb, egy mély lélektannal foglalkozik. Visszamegy a régmúltba. Mi nem megyünk vissza a régmúltba. Természetesen aztán úgyis előjönnek azért dolgok nagyon-nagyon sokszor, de nekem arra nagyon kell vigyázni, hogy csak olyan ajtót nyissak ki, amit aztán be tudunk együtt csukni. Zoli, a mentálhigiénész szakember ehhez képest, vagy úgy általában az mit akar? Szerintem maga ott kezdődik a képzési forma különbség, hogy ez egy egyetemi képzés keretében egy másoddiplomára épül, és én azért választottam például ezt a szakot, mert hogy az eredeti szakra építi a mentálhigiénést, tehát hogy én mondjuk ugye rendőr voltam, nyomozó, és hogy mondjuk arra a látásmódomra építem az én mentálhigiénés szakmámat. És nálunk ugye a legfontosabb az emberközpontúság, tehát van egy határvonal a kettő között. Ugye mi azt tanultunk, meg azt képviseljük, hogy az különbözteti, vagy az is megkülönbözteti egy pszichológust egy mentálhigiénés szakembertől, hogy mi valójában egészséges emberekkel dolgozunk, akik képesek arra, hogy megoldják a saját problémáikat, elakadásaikat, a pszichológus meg azokkal kellene, és ez nagyon fontos, hogy azokkal kellene foglalkoznia, akik valamilyen betegség, mentális betegség miatt ezt nem tudja megoldani. Uh-huh. Igen, hogy milyen jellegű problémával fordulhat mondjuk egy ember, és hogy dönti el mondjuk valaki, hogy coachhoz menjen, mentálhigiénés szakemberhez, vagy pszichológushoz? Vagy pszichiáterhez. Vagy igen, ide kellett volna, még az, hogy nincs már annyi mikrofon, mert ide kellett volna hívni még egy pszichológust, egy pszichiátert is, ha erről beszélgetünk. De hogy így mégis hol dől el, vagy mik azok a határvonalak? De gyakorlatilag ugye nekünk kell eldönteni, amikor hozzánk fordul egy potenciális kliens, hogy őt tudjuk-e vállalni, avagy nem. Én, mint coach, olyan elakadásokkal foglalkozom, amit tényleg rövid távon is lehet legalább valamilyen szinten orvosolni. A life coaching az egy olyan terület, ahol hát ugye
azt mondanám, hogy az élet dolgaival foglalkozunk. Ebbe beletartozik egyébként a munkahely is, de azért a business coaching az megint egy másik terület. Szóval bonyolult egy picit talán ez a téma, de azért amikor valaki megérkezik hozzám egy ilyen nulladik beszélgetésre, úgymond egy ilyen anamnézis felvételre végül is, akkor ezt el tudjuk dönteni. Hogyha esetleg nem, mert beleszaladunk valamibe, amit első alkalommal nem láttunk, akkor ez kutya kötelességünk, hogy időben, amint úgy gondoljuk, akkor kapcsoljunk, hogy neked mondjuk inkább egy terápiára lenne szükséged. A coaching az nagyon-nagyon sokszor a terápiának az előszobája, és ez teljesen rendben van. Én azt látom, amit elmondasz, hogy egyrészt amiben te tudsz segíteni, mert coachingot én is tanultam egy holisztikus szemléletmódban, hogy ugye rövid távú dolgokban segít, a mentálhigiénia egy kicsit hosszabb távon tud segíteni, egy pszichológus meg akár még hosszabb távon vagy mélyebben tudja ezeket a dolgokat, és valójában egyébként ezek a segítségek párhuzamosan is tudnak működni, és tudják egymást segíteni. Itt nagyon fontos az, hogy maguk a segítők, ők hogy állnak egymáshoz, meg hogyan tisztelik egymást, mint kollégák, és ez a kulcsfontosságú szerintem az egészben. A választás tekintetében szerintem meg nagyon fontos az, hogy a kliens fejében mi van benne egyéni szinten, családszinten, társadalmi szinten, hogy hova helyezi önmagát, hogy neki kire van szüksége, és valójában szerintem sokkal jobban a segítőnek a személyisége az, ami megfogja, és viszont is ugyanúgy a kliensnél, hogy én valójában tudok együtt dolgozni, együtt gondolkozni a klienssel, és vele tudok lenni ebben az életszakaszban. Tehát ezek, amik bennem így megjelennek ebben a kérdéskörrel kapcsolatban. Említetted egyébként, hogy rendőr voltál. Ezt nem ússzuk meg. Szerintem sok mindenkiben így bekapcsolta a kérdőjeleket. Már ez szerintem önmagában egy ilyen szerintünk B kompatibilis kérdés, hogy így hogy lettél rendőrből mentálhigiénés szakember, meg hogy mi az, ami hogy távol áll ez egymástól, vagy nagyon is közel ez a két szakma? Valójában szerintem nagyon közel áll, mert hogy ott a helyszíneket vizsgáltuk meg, hogy az elkövetők mit csináltak, mi volt az indíték, és a nyomokból kideríteni, hogy valójában hogy történt és ki lehetett az elkövetők, hol lehet mondjuk az ellopott dolog, ha csak mondjuk a vagyon elleni bűncselekményeket nézem, ha életelleneseket, akkor azért az még bonyolultabb, és itt is valójában az érzelmeket, a lélekvonalát helyszínelem le, vagy vizsgálom meg, hogy mi történhetett vele, és hogy valójában sose az a lényeg, amit mond a kliens, ami mögötte van, ami valójában nehéz akár szavakban is elmondani a kliensnek, és azt meglátni, hogy valójában mit is akar elmondani, nem nekünk, hanem saját magának. És az átváltás az valójában volt egy élethelyzet, hogy hiába értem egészséges életmódot, egy betegség utolért úgy, hogy ráadásul az orvosok félrekezelték, és utána indult el az életem, hogy a lélekvonalába elinduljak, és azt vizsgáljam, hogy ez mi motiválta ezt az én életembe, hogy erre tereljen. Emesete, egyébként neked is van egy ilyen B-sztorid, ha már így ilyen B-get mondunk, ugye te meg abban mondtál B-t, hogy azért a coachingot nem mindenkivel, de van, aki fogékonyra, az valami más szemléletben, vagyis más helyszínen, konkrétan az erdőben végzed. De ugye egyébként te sem coachnak születtél, meg nem is aként kezdted. Mi vitt rá erre, hogy... Hát igen, ez egy ilyen nagyon, nagyon speciális coaching szerintem, amit én művelek. Úgyhogy az az igazság, hogy erre az erdei coachingra nem is jönnek ám sokan. Tehát, hogy ehhez szerintem sok-sok nyitottság, bátorság kell, és többnyire irodában coacholok, vagy online. Tehát az az igazság, hogy ez keveset művelem, pedig nagyon-nagyon jó lenne. Úgy alakult egyébként az élet, hogy én alapvetően biológia környezettanszakos középiskolai tanár voltam, és
nem olyan sokat dolgoztam közoktatásban, de itt az EGRI Egyetemen tanítottam azért néhány évig, ugye az nem közoktatás, felsőoktatás. A lényeg az, hogy az ott szerzett tudás, tapasztalat aztán arra vitt engem, hogy környezeti neveléssel foglalkozzak, gyerekekkel foglalkozzak főleg, mert az az igazság, hogy az én jó nagy batyus gyermekkoromban a természetnek a közelsége az rengeteget segített. Tehát biztos, hogy nem ülnék most itt, hogyha nem lett volna az, hogy lehetőségem volt mindig kapcsolódni a természettel, vagy legalábbis nagyon-nagyon sokszor. Úgyhogy a környezeti nevelése miatt nagyon elkezdett vonzani, meg a kicsiket amúgy is mindig nagyon szerettem, úgyhogy egy óvodába kerültem dolgozni, ahol elkezdtem foglalkozásokat tartani, és amikor a Covid-nak a szabályai már így enyhültek, és már találkozhattunk, de azért mégse bent, hanem kint, akkor azt mondtam, hogy jó, akkor jöjjenek hozzám a családok, hozzák a gyerekeiket ki Szőlőcske pusztára, mert mi ott lakunk Eger és Noszvaj között egy ilyen természetközeli helyen. Fölöttünk az erdő, és jöttek is a családok, hozták a gyerekeket, kimentünk az erdőbe, és én azt vettem észre, hogy van olyan alkalom, hogy nem tudok a gyerekekkel dolgozni, mert a felnőttek folyamatosan beszélnek nekem, meg velem, meg szeretnének valamit tőlem, és akkor igazából ők fogalmazták meg, egy anyuka fogalmazta meg, hogy nekem ezt kellene csinálnom, hogy kiviszek embereket magammal az erdőbe, tehát nem csak gyerekeket, hanem felnőtteket is. Úgyhogy így kezdődött, és egyébként egy olyan anyuka volt, akire tényleg, tehát első ránézésre biztos nem mondanátok azt, hogy ő erre nyitott. De mivel ott találta magát, mert a gyerekét szerette volna kihozni, ezért már ott abban a helyzetben abszolút nyitottá vált arra, amit nyújtani tud a természet. Ugye a coachingban az is szerintem egy egyedi vonás, hogy sokszor bevisszük a művészetterápiás eszközöket, legalábbis én tanultam art coachingot is, és akkor lehet ez például egy kártya, mondjuk irodai környezetben, asszociációs kártya, akár egy Dixit vagy valami. Kint a természetben viszont lehetnek ezek fák. Azért az milyen izgalmas, meg mennyire közeli, meg mennyire húsvér kapcsolat valamivel, ami a te elakadásodat, vagy a megoldásodat, vagy az anyádat, vagy nem tudom, valamit most éppen ott jelöl, oda tudsz hozzá menni, meg tudod tapintani, tényleg láthatod akkor, amikor így süt a nap, vagy úgy, innen megnézed, meg onnan megnézed, oda mész, megnézed, hogy kapcsolódik a földhöz, stb. Milyen egyéb élőlények veszik körül, mi van még rajta, ebből mindből asszociálni lehet. És hát ezáltal nagyon, nagyon komoly szinten szembesülni, meg kapcsolódni, empatikusnak lenni magunkkal. Most ehhez képest elég nagy kontraszt ugye az, hogy mármint, hogy közben mondjátok, hogy sok az online. Ezt gondolom, vagy nem tudom, hogy Covid idején indult ez be nagyon, de hogy ez mennyire érzitek korlátozó tényezőnek azt, hogy mondjuk egy klienssel nem személyesen találkoztok, hanem csak egy Skype vagy bármilyen ilyen videó eszközön keresztül beszéltek? Nekem az a tapasztalatom, hogy jól működik az online tér. Hogyha nem lett volna a Covid, akkor én biztos nem nyitottam volna erre egyébként, nem vagyok az a típus. De teljesen jól működik. Ugye akkor még a Covid alatt tanítanom kellett online, és akkor ismerkedtem meg ezzel a világgal. Én a saját terápiámat tudom felhozni, tehát ott, mint kliens, én azt tapasztaltam, egy tényleg szerintem szuper jó terapeutával dolgoztunk együtt. Sosem találkoztam még vele, remélem, hogy majd fogunk, de nagyon-nagyon jól működött a terápiás folyamat. Zoli? Én ugye online világból jöttem, és hogy egyrészt, mivel nem régóta vagyok itt, ezért a személyes kapcsolati hálom elég
kezdetleges még, úgyhogy én az online-ba kezdtem el, mert a személyes nem nagyon indult el, és azt tapasztalom egyébként, hogy van neki jó oldala is, meg rossz oldala is. A vegyes a legjobb egyébként, mert próbálom oda terelni azért, hogy mind személyes legyen, akik ezt megteheti. Az online elője, hogy az egész országot valójában bárhonnan, akik nem tudják megtenni, hogy szakembereket felkeressék, tudnak kapcsolódni. Van olyan kliensem, akinek van 1 órája áru átpakolás közben, és akkor a kocsiba beszélünk. Ha beteg, nem kell lejönni, és ott ül az ágyába, és prüszköl jobbra-balra. Viszont az megterhelő, hogy nem látom a teljes testét, nincsenek olyan az interneten keresztül nem megynek át azok a lelki energiák, amik itt személyesen mondjuk itt ezt a teret betöltik. Zavaró például az, hogy a laptop mondjuk az ölébe van, és akkor így mozog. Tehát, hogy az nagyon leszívja az embert más jelleggel, és nem tud úgy teljes mértékben oda koncentrálni. Tehát van előnye és van hátránya is. Így van. De azért az milyen jó, hogy be tudnak jelentkezni. Mondjuk nekem volt olyan, aki Új-Zélandról jelentkezett be, most is van londoni kliensem, szóval azért az óriási lehetőség. Az biztos jó lehet, de azért kösz, hogy elmondtad, hogy így néha te is kellemetlen érzed bele magad, mert így legalább én nem érzem magam kellemetlenül abban, hogy nekem rohadtul nem jött be. Nem. Tehát én coachot is próbáltam, meg pszichológust is, és nem tudom eldönteni, hogy az online része nem jött be, vagy az, hogy nem passzoltunk így. Ahogy mondtátok, az elején beszéltünk el, hogy azért kell, hogy a kémia passzoljon. Nem tudom eldönteni. De azt tudom, hogy volt, elkezdtem egy pszichológushoz járni, és amikor beütött a Covid, és online át kellett menni, akkor én lekapcsoltam 2 alkalom után. Teljesen. Tehát engem borzalmasan zavart az, hogy így hogy nem tudtam természetes személynek érezni a túloldalon, hanem így chatbot érzésem volt. Ezért jó, hogy sokféle lehetőség van, nem? Lehet választani, nem mindenkinek való ez valószínűleg. Egyrészt, másrészt meg, hogy az első kontakt milyen volt egymás között, és az lehet, hogy annyira meghatározó volt számodra, hogy ugyanazt az élményt, vagy legalábbis hasonlót szerettél volna, és hogy annyira a folyamatnak a része volt az, hogy személyes, hogy az egy olyan gát volt kettőtök között, ami pont számodra az lett volna fontos, hogy ott van, és jelen van, és melletted van. Nem biztos, hogy a csatorna volt. Nem biztos, hogy a csatorna volt, igen, de tudod, amikor így kétszer is megismétlődik, hogy és amúgy meg személyesen meg tudod, hogy nem, például az MS-ével mi nagyon jól tudunk, nekem ez a természetcoaching nagyon bevált, de lehet azért van ezt, tudod, mert én ilyen szuperszenzoros ember vagyok. Tehát nekem őrületesen, a szavakon túl minden más fontosabb majdnem. A szavakat mondhatni gyakorlom. És egy online terápiában meg csak a szavakra van lehetőséged. Tehát mindent abba kell, tudsz csak kifejezni. Nem vagy ezt rosszul érzékeltem én? Szerintem nagyon sok mindent meg lehet oldani. Volt olyan kliensem, akivel kocintottunk, mert éppen egy olyan dolgot ért el, és elmondta, hogy nincs, aki családban él 3 gyerekkel, akivel meg tudja ünnepelni egy sikerét. És hoztunk egy pohár vizet, és virtuálisan is elérzékenyült. De előtte találkoztál vele személyesen? Vagy ő pont az, akivel nem? Nem. Azért nekem is volt személyes kapcsolatom a terapeutámmal, tehát most, hogy beszéltük ezt, hogy bár nem találkoztunk, de én őre úgy találtam rá, hogy a coach képzésen ő is részt vett, és akkor volt egy olyan alkalom, amikor egy szobába kerültünk, hogy az is így online térben volt. És talán, igen, én coacholtam őt. Volt egy ilyen próba coaching folyamat, és abból kiderült 1-2 olyan dolog, amire azt mondtam, hogy hű, hát ez a nő olyan élettapasztalattal rendelkezik, meg olyan tartása van, meg annyira jó szándékú, hogy én vele szeretnék dolgozni. Tehát valamit azért tudtam róla így személyesen. Tudjátok, hogy mi az, ami viszont online nekem is bevált? A csoportos coaching. Az tök jó volt. De jó. Igen, amikor így más emberekkel is így ott van az ember, vagy akkor úgy jobban kitágul ez a online tér. Aha, fura. Azért fura, mert ugye hát nem tudom, nem biztos, hogy mindenki tudja, én már 10x éve úgy dolgozok emberekkel, hogy nem találkozok velük személyesen, sokakkal soha nem találkoztam még.
10, mert lehet, hogy több is, nem tudom. De ugye eléggé már része az életemnek ez, hogy képernyőn keresztül beszélgetek, és azt nagyon látom, hogy nagyon-nagyon egyrészt, amikor már sokan vagyunk, az már ott marha nehéz kezd lenni. Tehát már 5 embert én már soknak érzek egy megbeszélésen mondjuk online, meg hogy nagyon kell a személyes, tehát az, hogyha évek telnek el úgy, hogy nem találkozol valakivel személyesen, az nekem nagyon, ahhoz képest, hogyha már rögtön szinte az elején van egy személyes kapcsolat, és utána esetleg ugyanúgy folytatódik online, óriási különbség van, és nagyon sokat hozzátesz az, hogy legalább egyszer személyesen találkoztam vele, és mondjuk együtt töltöttünk akár egy pár óra hosszát, vagy egy délutánt, vagy elmentünk együtt vacsorázni, vagy főleg az ilyen munkán kívüli dolgok. De hogy igen, én ezért csodálkozom, hogy nektek így ez kvázi bevált ez az online, mert tényleg az én valahogy ezt így nehezebben tudom elképzelni. Annyi, hogy én is jobban örülnék neki, hogy személyes lenne, és hogy arra terelek mindenkit, akit lehet. De azt el kell... Elnézést. De azt el kell fogadni, meg azt látni kell, hogy napi 4-5 órát töltenek az emberek egy fekete képernyő előtt valamilyen formában. Tehát annyira az életnek a részévé vált, hogy ez nekik már ugyanolyan természetes, és hogy ettől függetlenül én legalábbis meg azt veszem észre, hogy te is, hogy mindent megteszünk annak érdekében, hogy minél több személyes legyen, meg arra terelni a dolgokat, és ellentétben például nekem a csoportos online az annyira, tehát pont a csoport ereje abban van, hogy ott vagyunk személyesen többen, mint például itt. És hogy nekem meg a csoportos nem jönne át online, de hogy teljesen másképpen éljük meg a dolgokat, és ez olyan szép. Igen. És az a jó, hogy most már nincs Covid, és van lehetőség mindenre. Uh-huh. Egy dolgot így hozzátenni, mert hát a másnak is segít, és az évtervezéshez is. Mi megpróbáltuk egyszer azt, és nekünk az nagyon segít a párommal, hogy fölmentünk az Egedre. És egyszerűen, és az MSI-nek a gyakorlatában is nekem őrületesen segít a természetben, hogy messzire látok. És valószínűleg az online-nál ez lett a korlátom, hogy ott meg nem. Mert én megfigyeltem, hogy ha én távolatot láthatok, az egyszerűen nekem úgy hat az agyamra, hogy sokkal kreatívabban tudok gondolkodni, meg sokkal előre láthatóbban. Szóval valamiért a látás, az kell ehhez az egész gondolkodási folyamathoz is befolyásolja. És isteni úgy beszélgetni tervekről, hogy az ember ül egy hegy tetején. Tehát tényleg, próbáljátok ki. Szerintem pont itt jön be a generációk közötti különbség, amiket szerintem jó kellene tudni magunkba integrálni, hogy így az idősebb korosztály, és én is ezt képviselem, hogy tényleg sokkal jobb kimenni a hegyre, és akkor onnan távlatokba nézni. A fiatalabb korosztály meg idáig lát csak, sajnos. Viszont ők nekik teljesen másképpen működik az idegpályájuk, és hogy sokkal jobban el tudják képzelni azokat a dolgokat, amihez nekünk például távolság kell. És hogy ennek a kettőnek az ötvözése szerintem utakat nyithat a generációk között is. Ez tetszik, ez a gondolat. Igen, abszolút. Bár én csak a challenge-elek benneteket, mert nekem ez a generációk, meg fiatalabb korosztály, erre mindig így kinyílok, mert volt egyszer a laborban itt egy beszélgetés, ahol, nem tudom, te Zsuzsi, ott voltál-e, elhívtunk különböző generációbéli embereket beszélgetni, és egyébként pont, hát nyilván lehet, hogy pont olyan emberek jöttek, de hogy pont mindenki rácáfolt azokra a dolgokra, amit mondunk mindig, hogy ez a generáció ezt tudja, ez a generáció azt tudja. Én azért ismerek olyan fiatalokat, akik nagyon szívesen kimennek ugyanúgy a természetbe, tehát hogy én azért én ezt nem szoktam, ezt a generáció dolgot így ennyire komolyan venni, bár nyilván kétségtelen, hogy azért azok, akiknek a napi életüket, inkább ilyen életvitelhez kapcsolódik ez, hogy aki napi életvitelét úgy végzi, hogy mondjuk online eszközökkel van körbevéve, az ugye teljesen máshogy fogja valószínűleg akkor látni és máshogy is kell mondjuk dolgozni velük, tehát hogy azokkal, akik mondjuk, teszem azt tényleg egy valaki, aki nem tudom, egész nap nem tudom, építkezésen dolgozik, vagy kint van az erdőben, vagy ilyenek, mint azt, aki mondjuk internet, számítógép, stb. Ezek máshogy van, tényleg bedrótozva, az mondjuk máshogy kell hozzájuk viszonyulni? Igen, ez így van, ahogy Zoli mondta, hogy idegpályáik máshogyan működnek, tehát ez egyfajta edzés, ugye szerintem mind a ketten ilyesmit csinálunk,
hogy azokat az idegpályákat igyekszünk mondjuk különböző gyakorlatokkal, önmegfigyeléssel, mindfulness-sel, stb. Erősíteni, amik előre visznek, amik jelen pillanatban mondjuk egy jó megoldási stratégiának, vagy túlélési stratégiának bizonyulnak. És valóban másképpen működnek, illetve tök jó lehetőség az, hogy ugyanakkor viszont ott van ez a neuroplaszticitás, ami azt jelenti, hogy ez változtatható. Tehát, hogy ezért érdemes edzeni, mert hogyha mondjuk ő valami olyan irányba megy, mert már annyira rá van cuppanva a telefonjára, vagy a nem tudom milyen okos eszközére, hogy már nagyon beszűkült a látásmódja, már nagyon keveset tud egyszerre figyelni, akkor igenis, hogy ezen lehet dolgozni, hogy ez nyíljon ki újra, ez változzon meg. Meggyőződésem, hogy nem azzal, hogy ilyen drasztikus eszközökkel ezeket mondjuk letiltjuk. Tehát eszembe jutott most egy példa, ahogy beszélgettetek erről, hogy egy nyári táborban volt egy kislány, aki hát eléggé ragaszkodott a telefonjához, és akkor mondtam, hogy akkor hozd magaddal nyugodtan a telefont, és akkor te leszel a fotós, meg vannak mondjuk ilyen madárhang felismerő applikáció, meg növény felismerő applikáció, és akkor te majd azt fogod használni, és de jó lesz, mert akkor végülis így hasznos eszköz lesz számunkra is a telefon. Hát gondolhatjátok, hogy mennyit használta. Tehát ahhoz képest, hogy letiltottam volna, ment volna lehet mögöttem, és akkor a sutyiba ezt-azt csinál. Egy idő után elfelejtette, hogy az ott nála van. Tehát még én szóltam, hogy na, akkor meghallgatjuk most, hogy ez szín vagy kék cinege? Vagy most mi lesz? Tehát nem hiszem, hogy a tiltása. Vagy ez a nagyon drasztikus autokrata tiltás lenne. Nekem amúgy van ehhez egy kérdésem, csak nem tudom, Zoli akar-e mondani valamit, azért próbálok szemezőleg így. Vagy mondjam a kérdést. Mondjad a kérdést. Na, mert hogy amit viszont én megfigyeltem ilyen generációs különbségben, és azt szerintem tényleg valós, hogy ők ilyen sokkal gyorsabb dolgokhoz vannak szokva. És, most az MSM mondott egy példát, hogy ez lett volna a kérdésem, hogy ti hogy látjátok, hogy ti alkalmazkodtok hozzájuk, és lehet gyorsítani egy ilyen találkozást a klienssel, vagy pedig ők le tudnak lassulni hozzátok, vagy hogyan működik ez a sebesség különbség, ami viszont tényleg egy valós dolog a generációk közt, ahogy én látom. Most egymásra néz, ki akar válaszolni, kinek adjam a szót. Szerintem ez, legalábbis én azt tapasztalom, hogy ez mindig változik, és hogy ha már rugalmasság ez, én legalábbis próbálok alkalmazkodni, és van olyan kliensem, aki szeretné gyorsítani a folyamatot. Akkor felszoktam hívni rá a figyelmet, hogy ennek milyen következménye van, de ő akarja. És akkor egy bizonyos határi keretig ezt engedem, és utána rájön saját magáról, hogy a lelke nem érte utól az egész folyamatot, és gyorsítani akarta azt, amit nem lehet gyorsítani. Viszont egy picit a generációkra még amit el akartam mondani, ha már itt van a szó, hogy ez egy komoly veszély a mai társadalom, és nem általánosítani akarom az egész dolgot, de hogy komoly problémák vannak, mert már a nő és a férfi eltávolodás nagyon közel játszik a kütyüknek a használata, és ráadásul most már kutatások is kimutatják, hogy a férfiaknál a potencia elkezdett lefelé menni, és hogy így a nemzőképesség is eléggé nem jó irányba indult el, és ez egy 5-10 éve megfigyelhető folyamat, amit ide vezetnek vissza a szakemberek. Ez hogy minden korosztályban, vagy a felmérések szerint minél fiatalabb, annál nagyobb ez a probléma? A fiataloknál. Nehéz úgy férfinak érezni magát egy fiatal férfinak, nem? Hogy soha nem tapasztalta meg mondjuk az ő erejét, a kiállását, tehát hogy ilyen tipikus férfi feladatokat, helyzeteket. Tehát azért mégiscsak valamilyen szinten úgy tudjuk saját magunknak definiálni, hogy abból építkezik ez, hogy én hogyan álltam helyt, vagy hogyan viselkedtem, vagy mit mondtam, hogy volt, mint volt. Tehát, hogy egy ilyen kütyűnyomkodástól biztos nem érzi szegény igazából férfinak magát. Egész más a férfi szerep.
Igen, és ha már így behoztuk ezt a gender témát, hogy de mondd inkább te, mert én mindjárt nem elkezdek tudok hozzá mit genderezni. mondani, szerintem ez egy következő alkalom kellene, mert Nagy téma. meg értem is, amit mondotok, meg próbálom így érezni is, de hogy nem tudom, tehát szerintem ez is ennél összetettebb, mint hogy az erő az a férfi, és akkor az potens lesz tőle, meg izé, tehát hogy szóval szerintem ne nyissuk ki ezt az ajtót most én. Nekem még van tehát neked is volt még egy témád, úgyhogy... Karácsony. A tél, igen, a tél, igen, a lényeg. igen, a tél, igen, nekem ez a témám volt, mert hogy én nagyon nehezen élem meg a telet, és foglalkoztam ezzel nagyon sokat. Például az, hogy ne fázzak, érted, így hideg zuhanyzástól kezdve egy csomó mindent próbálok, de én gyerekek, én fázok. Tehát, hogy érted, ez van. És most már ezt így elfogadtam, hogy én utálom a telet, és nem tudok hozzá alkalmazkodni, és közel 50 éves leszek, idén 50 leszek, és már nem is fogok tudni. Nekem az a meglátásom. És azért nem, és én ezt elfogadtam, és nekem ez nagyon bánt, hogy a mai világ az így önti az emberekre, az, hogy így kurvára mindent el kell fogadnod akkor, vagy erős, hogyha mindent megoldasz meg. Tudod, ez a rohadtul reziliens vagy, és fejlődés mindset, és ez a kurva nagy akarás van ebbe az egészbe, és én meg így úgy döntöttem, hogy most már nem akarom. Tehát, hogy annyi ideig akartam, és ez így befeszítette, és csak egyre rosszabb lett, hogy most már nem akarom. Tehát vannak olyan fák, amiket el lehet ültetni széles klímaövezetekbe, mindenhol baromian jól elélnek, ott vannak például a cédrusok, érted, az afrikai Atlasz-hegységtől a Norvégiáig el vannak, azokat át lehet ültetni. A pálmát nem lehet Norvégiába átültetni. Én valószínűleg egy ilyen pálma vagyok. De hogy kíváncsi lennék, hogy így ti hogy álltak ez a kérdéshez, hogy tél, itt vagyunk ezen a kontinentális égövön, és akkor használjuk, hogy a 21. században vagyunk, és ha valaki fölismeri, hogy ő... Tehát, hogy tudtok-e segíteni abban embereknek, hogy fölismerjék azt, hogy mennyire tudnak ehhez alkalmazkodni, és hogy ehhez képest hozzanak egy döntést, hogy különböző eszközökkel fölturbozzák magukat, és akkor maradnak itt, és végigcsinálják az év felét ilyen holy fucking shitbe, vagy pedig fogják magukat, és akkor elköltöznek, mint mondjuk a Jászberényi Sándor író, aki ezt belátta, és ezért elköltözött Kairóba, és akkor télen Kairóban él. Hú, hát ez annyira egyéni szerintem, hogy ez kinek hogy van, és mi lehet a megoldás. Viszont azt mondtad, hogy eleged van abból, hogy te mindent elfogadj, és közben azt mondod, hogy elfogadtad magadban azt, hogy ez így van. Tehát szerintem ez az első lépés, hogy saját magadban ezt elfogadtad. Ez már egy lépés, ami megtörtént. Tehát ezeket így érdemes tudatosítani, hogy ez egy megtörtént lépés, és innen lehet tovább haladni. És tényleg azt gondolom, hogy aki küzd ezzel, az sok minden miatt küzdhet. Biztos vannak olyanok még, mint te, akik hasonló okokból küzdenek, de egyáltalán ismertek-e pontosan az okok. Tehát mondjuk lehet, hogy onnan indul ez, hogyha mondjuk valaki nagyon-nagyon fázik, azért bennem elsőként az a kérdés merül fel, hogy most ez nagyon banális lesz, de hogy rendben van-e a vasa a vérében. Tehát, hogy ez az első gondolat, ami most így hirtelen megfordult a fejemben. Tehát, hogy azért a testi egészséget, a testünk állapotát is érdemes jól ismerni, nem csak a lelkünkét. Ez csak egy ilyen első lépés. Az érdekel, hogy milyen hónapban születtél. Ez egyértelmű, hogy a legszebben, hát május elején, ne hülyéskedj, és ezt így vallom, hogy akkor a legjobb születni. Megszületsz, és körbevesznek csodálatos illatok. A fény még nem túl éles, de azért már nem is, de van fény, tudod. Aztán színek vannak, meleg, körbevesz. Nem öltöztetnek föl Michelin babának azonnal, nem úgy kezdett, hogy ki vagy merevítve így az életed első fél évében. Szóval, na, igen, nyárra születtem. Bocs, csak így ebbe belegondoltam, hogy ez tényleg így elsőre tudod, hát most nem mindegy. De hogy tényleg mondjuk ezek így főleg csecsemőként lehet, hogy komolyabb. Van erre kutatása, nincs csak komoly keresünk, vagy csinálunk. Igen, és a párom meg július közepén, mert mi így együtt. Most már együtt szenvedjük a teleket. De szerintem erre sincsen általános modell, mert mind a ketten feleségemmel téli hónapban születtünk. Én szeretem a telet, ő nem szereti a telet. Nem szereti ugyanúgy a fázást, de mögött vélhetően olyan dolgok lehetnek, amik egy hosszabb
idő alatt kijöhetnek, hogy milyen gombokat nyomogatnak benned ezek a téli hónapok. Úgyhogy milyen Most nem végképp értettem. érdekel. Hogy milyen gombokat nyomogathatnak téged benned ezek a téli hónapok. Ja, hát bennem sokféle. Tehát én azért ezzel sokat foglalkoztam, gondolhatod, hogy miért nem szeretem, meg de én ebben semmit se szeretek. Tehát, hogy onnantól kezdve, hogy szinte klausztrofóbiám van attól, hogy be vagyok zárva a téli hónapokban, de nem szeretek kimenni, hogy a fény hiánya elképesztően. Tehát, hogy engem, tudod, hosszú listát tudnék most mondani, hogy mit nem szeretek a télben, semmit. Én még a téli ünnepeket is utálom. Tehát nem értem, hogy télen pihenni kéne, téli álmot aludni, érted, mint a macskák meg a mókusok, hogy csak eszegetni kellünk föl. Ehhez képest szétgyötörjük magunkat, mert évzárás van, rohanunk, adóbevallás van, karácsony van, Adóbevallás májusban van. Évtervezés. Érted? Kínai naptárnak van igaza, az élet tavasszal kezdődik. Érted? Az év tavasszal kezdődik, mint a kínai naptárban számomra. Én nem értem, hogy miért ilyenkor van január 1-e, de tényleg. Na mindegy. És miért nem kérdezted nyár? meg tudod, hogy mikor született, hogyha nálatok például a feleséged? Ja, igen, ez jó kérdés, tényleg. Ezt fejtsd meg ki, Léci. Egyáltalán csak érdekel. Aha. Az már egy viszonyítási alap. Aha. De egyébként Igen, ez nemrég jutott eszembe, hogy valószínűleg onnan is jön a dolog, hogy a szüleim is utálták a teret. Ja. Úgy Hát most is. Tanult. Tehát valószínűleg igen. van benne tanult is. De ezt én folyamatosan rakom össze. Ez a meglátásom így pluszban, ez idén jött a hosszú lista végére még, hogy tényleg, hát ma apám se szerette soha. És akkor karácsonyt említetted már, arról nem is beszéltünk még. Szerintem az még kb. Egy külön téma, hogy a karácsony önmagában is milyen terhet ró az emberekre, hogy ez talán beszéltük, hogy valami rajzfilmben láttam most, de valószínűleg valakitől származik ez, hogy a karácsony olyan, mint egy érzelmi nagyító, és hogyha valaki egy boldog, jó élethelyzetben van, akkor azt nagyítja fel, és még jobban érzi magát, de hogyha valaki magányos, elkeseredett, rossz állapotban van, akkor meg azt nagyítja fel a karácsony. Nagyon sok esetben igaz, szerintem ez. Pont ezért én annyira nem szeretem ezt a sok ilyen maszlagot, ami folyik az interneten, tudod, hogy jaj, hogy ilyenkor lazulj be, és hogy ne a konyhába tövösd az ünnepeket, hanem élvezd, és így, és úgy. Ez körülbelül olyan, mint a légy hálás, és akkor elolvassa egy depressziós, még jobban fogja utálni magát. Azért, mert nem tud hálás lenni. Ez komolyan, szóval az első tipp az, hogy lehet, hogy ilyenkor jobb nem netezni ebben az időszakban. Ez elég nagy téma egyébként. Szerintem a nők és a férfiak is teljesen másképpen élik meg ezt az időszakot. És én egyébként igen, hogyha média, akkor azt látom, hogy állandóan ezt hallgatjuk, hogy ez milyen stresszes időszak, akkor annak is fogjuk megélni. Közben pedig ugyanúgy kellene megélni, mint az összes többi napod. És akkor nem lenne olyan magas az elvárás, akármelyik téren ez az egész dolog. Illetve én még itt mindig az elégedettség szót szoktam előhozni, hogy mennyire vagyok elégedett avval az ünneppel, ami úgy alakult, ahogy alakult. Szerintem nálunk például most betegséggel telt el az egész 2 hét, és hogy nem mentünk sehova, és hogy azt élvezni tényleg, hogy tényleg együtt lehettünk, és hogy az egészség, ha úgy nézzük, akkor úgy tervezte, hogy nekünk most arra volt szükségünk, és nem azon bosszankodtam, hogy miért nem tudtunk elmenni, hanem végre itthon vagyunk, és akkor tényleg semmit nem kell csinálnunk, és nem is tudunk semmit csinálni. Hát igen, valószínűleg, nem tudom, én magamon érzem, hogy nyilván akkor jobb, mindenkinek így van, gondolom, hogy könnyebben beteg leszel, hogyha stresszes vagy, vagy ha van rá időt, teszem azt, ez is. És azért azt hallottam most is, hogy sok ismerős sokan voltak betegek karácsonykor, mert ilyenkor úgy valahogy jobban rászakad az emberre ez a sok minden. Hát nagyon sok mindenről tudnánk még beszélni, de így elszaladt az időnk. Majd lehet, hogy nem tudom, nyitunk szerintünk B-pszichó. És például én még a testmozgást így szerettem volna behozni, majd erről is lehet, hogy egyszer még külön beszélgethetnénk, hogy ott az hogyan hat egyáltalán az emberekre a mozgás, meg a nem mozgás. Segít. Igen. Még nekem is. Gondolom, Mezoli, te is
te foglalkozol, vagy foglalkoztál ilyen sportolással, tehát hogy igen, én hallottam, hogy van olyan pszichológus, aki el se vállal úgy klienst, hogy az nem megy el egy héten nem tudom hány órát kardiózni. Tehát hogy annélkül nincs is értelme foglalkozni az ember lelkével, hogy nincs mozgásban. Tehát hogy azért mondom, hogy ez még egy érdekes téma. De most már lejárt az időnk, úgyhogy elköszönünk szépen lassan. Köszönjük szépen a vendégeinknek is, hogy de itt voltak. De annyi nincs, hogy csak egy valami végszót, hogy nem. Hát egy végszóra, igen. Karácsonykor mindenki betett. Ja, nem, az mozogjatok. Jó, de na. Azért mi Zsuzsival éppen egy edzésről Amúgy jöttünk igen. ide. Igen, és mert szokott lenni néha jó indulatú reklámhelye, akkor szeretnénk mondani nektek, hogy a Lollokház az egy csodálatos hely, az aljában van amúgy férfiaknak fitnessterem is, vagy tehát ilyen gyúró, vagy kell ezt mondani, gym. Nem tudom. Micsoda. És a tetejében pedig nőknek mindenféle különböző tornák. Mi Sofitten voltunk, ami egy olyan zseniális módszer, mert minden van. A lendület, a koordináció, kicsit tánc, kicsit aerobik, kicsit jóga, kicsit minden. De kemény edzés. De egy kicsit mellett. kardió, nagyon kemény, igen, Igen. de az egész egy ilyen tényleg egy igazi ilyen öröm. Nagyon jó hangulatban zajlik az edzés. Úgyhogy gyertek Mindig jó. szofittezni. Na, hát akkor köszönjük szépen. De várjál, mert Igen? nem adtunk lehetőséget Ja, a azt Zolinak hittem, a hogy mindenki végszóra. olyan Csak csöndben mert ő van. csendesebb, nem olyan. Igen. Na, végszó. Menjetek mozogni. Ha már a mozgásnál tartunk, egyetértek, és köszönöm szépen, hogy meghívtatok. Én is köszönöm szépen. Sziasztok! Köszönjük, sziasztok!